keys on a wax for the movement crew. See, all I know is this tune tears up nothing but you. So anytime we're around, this is what we do. It's the way that we play this sound. It's the way that we bring this sound to you. It's the way that we play this sound. It's the way that we bring this sound to you. Akkor itt még nem masszíroztattál? Még nem masszíroztattam. Joystickossal még nem nyomattad? Még nem, már egy jó darabig nem nyomattam. Jó, akkor arra megyünk szerintem. Aha. Itt van választék, azért szerintem. Ó, ez micsoda is? Hát, oda beteszed a kutyát szerintem. Mosogatógép, tessék. Nagyon durva. Folyadékködös öblítő rendszerre. Na, itt ez se rossz amúgy. Ez a 6 bűvös kéz, ez durva. De ez csak 300 000, hát ez ingyen. Hát ez olcsó húsnak híg a leve, úgyhogy nem szabad ilyet. Nem szabad. Hol? Nincs itt az új gép. Elvitte. Ja, ott van hát. Azért szeretjük, mert ezt így kinyitod. Várjál. Ezt be kell ahhoz kapcsolni. Így bekapcsolod, akkor van egy ilyen üdvözlő üzenetet így nyom a gép, ahogy bekapcsolod, és akkor ezt így felhajtod a kalfát, kijön a joystick. Ezt így a görgőkkel beállítod, hogy milyen erősséggel nyomja, és ha nem elég erős, akkor így előre nyomod, és akkor még erősebben masszíroz, érted? És ha hátra húzod, akkor meg gyengébben masszíroz. Úgyhogy ez egy ilyen kis ötletes téma. Hát igen, vannak ilyen dolgok Japánban. Vannak. Az is kellemes. Az nagyon kellemesen néz ki, nézd a bőr, ez valódi. Ez valódi? Ez valódi szerintem. Ez valódi? Ez valódi. Hát az ára is valódi, amúgy. Hát ez fél millióba kerül. Ja igen, hát ez félmillió. Félmillió yen, az... De ez nevetve megér annyi. Hát ez 1 millió forint körül van. Hát ennyit megérdemlünk szerintem. Hát szerintem 2-t vennék én. Nekem, és amikor tudod unatkozol, akkor másikba berögölnék. Így van, ha már az ember igen. Egy vöröset, és mondjuk egy fehéret. Még mindig olcsóbb, mint egy nő. Igen. Egy nő, az nagyon drága Japánban. De lehetne amúgy többet kérni érte nyugodtan. Az meg tudod miért jó? Különleges, mert ott van a mikrofon, és azt már lehet irányítani, csak simán belebeszélsz, hogy most itt masszíroz, és ért. Ja, az végre már valamit, amire vártunk már. Igen, mert már az nagyon hiányzott. Foglal hát helyet. Akkor... Most, hogy megkaptuk a zöld utat, és az a lényeg, hogy a cipőt azt azért előtte majd operáld le magadról. A cipőt? A cipőt. Igen. Jó. Azért nem kötöttem be a izét. Mert még belénk kötnek a bunkó külföldi cipőbe beülés, azt nem kellene. Na. Hát. Hogy csics le. Ez úgy működik, nagyjából majdnem minden funkció az ugyanolyan, minden gépnél, hogy be van ez ugye kapcsolva, és akkor azt mondod, hogy mit akarsz, mondjuk akarsz a válladat akarod masszíroztatni, hát igen. Akkor hát nyomjunk egy vállat, és akkor ő elmondja, hogy mi a helyzet, és akkor valószínűleg előbb beállítja a válmagasságot, és akkor megvárod, hogy most csinál valamit? Igen, most masszíroz. Már megtalálta a vállamat, igen? És most már megy. Jó. Most már megy, nagyon jó. Nagyon jó? Nagyon jó. Jó van. Jó, és akkor közben azért, hogy kényelmesebben feküdjél, mert azért ez nem így jó. Kicsit hátra döntjük Tamást. Igen. És akkor így a lábrat meg kicsit felemeljük. Úgy. Igen, most már masszírozza a lábamat is. Most már masszírozza, jó van, meg vagyok nyugodva, mert igen. Kinyújtjuk, úgy. Jó, nagyon jó. Így, és akkor emeljek még rajta, vagy így megfelel? Most nagyon, most egy picit, igen. Masszírozza a lábamat is. Igen. Viszked egy picit, tudod? Viszked a lábamon. Viszked olyan, nagyon kellemes mondjuk. Viszont jobb minden, mint nő. És olcsó. És olcsóbb, így van. Igen. Ne felejtsük el, hogy olcsó. Azzal átveheted az irányítást, ha előre tudod, akkor így nyomja kifele a görgőket. Igen, most érzed? nyomja. Igen, persze.
és akkor ott lehet manuálisan, és a görgőkkel meg a gyorsaságot tudod szabályozni, hogy mennyire gyorsan dögönyözzön, illetve hogy mennyire széles felületen. Tudjuk azért állítani a fokozatot is neked, tehát ha erősebben szeretnéd, akkor egy ilyet nyomunk. Illetve ezt is, meg ezt is felvesszük egy kicsit. És van ez a láb vibráció, igen, ezt láb, is erősítjük. Igen, az már egész erős. Egész erős az a láb vibráció. De most szétnyomja a lábamat egy picit. Valami történt, és szétnyomja a lábamat. Hát ez most az elmasszázsi, ez a pneumatikus. Ezt leveszem neked egy kicsit gyengébbre. Jó katona vagyok, valamit kibírok. Na most nagyon akkor húzd vissza a joystickot. Hogyha visszahúzod, gyengül, ugye? Hát nem gyengül. Nem nagyon gyengül. Visszahúztam a joystickot. Na most gyengül. Most gyengül. Jó. Már a szívből hozod el, nem működik. Működik. Fél millió év, nagyon jól működik. Ez egy óriási dolog, ez biztos, hogy mindenkinek kéne egy ilyen otthon lenni. Hát igen, de tudod mi a pláne? Hogy ezt nem gyártják külföldre, ez csak Japánban. Igen. Azért mindenkinek kéne ide jönni és itt élni. Így. Mi. Nagyon jól érzem magam. Szerintem már nem megyek úszni sem már. Ez nagyon elég nehéz volt, de jó benyomást kaptál Japánban. Túléltem és tovább megyek. Szolgáltatással meg vagytok elégedve, remélem. Értem. Jó beszólította, hogy igen nézd. Mondjuk, ha így most kérdezed meg, hogy mi a benyomásunk, most határozottan benyomásotok van. Peti, gyere csak szeretném, ha kipróbálnál valamit. A vállón veregető automata, vigyázz, mert nehéz ám, úgyhogy mint Botond a buzogányát úgy, és itt van a bekapcsoló gomb itt alul ott. Oké. És akkor azt állítsd erősre, legfelsőre, így van, és hagyd, hogy ráklampoljon a válladra. És váltogatja ám az impulzus, de hogy az így. Tehát egy ilyen azért praktikusa van otthon, tehát... Igen, tehát vagy egy apa kell helyette, aki vállón veregeti. Jó van kisfiam, ez a helyet van, vagy mi? De azt bírom, hogy mennyire ergonomikus, tehát csak 8 kg, elfér az ágy alatt, abszolút praktikus, 2 kézzel meg tudod emelni, ha nem vagy sérves. Hogy aki esetleg igényesebb, az válogathat, tehát van itt még amúgy mindenféle csatlakozó fejjel ellátott, már a perverzitás határát súroló eszközök. Ebben van az egész japánság, tudod, ebben van az egész gond, hogy ők szeretnek játszani, tudod, és nekik az a munka, az nekik az játék. Európában van valaki, tudod, van édesanyád, vagy nagyanyád, vagy egy barátnőd, aki ezt csinálja. Itt is van, de nincs annyi idő, tudod, hogy fölhívjad most az édesanyád, vagy nagyanyád, hogy jöjjön Shikokuból, tudod, hogy megnyomorasni a válladat, tudod, nem jön Shikokuból, mert drága, és nem tud elképzelni, azért van itt Japánban ilyen valamit, tudod, azért. Mikor ezeket nézem, ezeket az eszközöket, akkor gondolkozok el azon, hogy milyen magányosak lehetnek a japán emberek. Hogy ilyesmire van külön ipar, van külön iparágazat, hogy mivel nem éred el magadtól a válladat, és más úgyse csinálja meg, ezért hát tudod, ezek egy bűn az élet, azért... Próbáld meg, hogy az orrodat is be tudja csípni. Fönt bekapcsolod, az orromat menj felül. Hey yo, this is the way that I can best connect to you. Don't with the fighting, I begin better healing. We all in time, so we just don't know what to do. There ain't a day when I don't get better feeling. But about tonight, the vibe is right, and I'm damned if I can hold it any longer, baby. Just about tonight. Megoszthatnád, hogy milyen érzés.